Sziasztok, már tegnap megett az ágyunk. És ilyen egyébként. Így lehet még ilyen kocsot. Most olyan. És mutatom még, mit tud ez az ágy. De itt egy fogó. Így fogjuk, és akkor elkezded így húzni. És akkor csak nem szabad elengedni azt, mert akkor fel. igen, mert még nagyon jó a rugó. Lássátok? És nem tudjuk, És hogy majd lesz vannak cuccok egyébként, és nem szabad belelépni. Hogy nehogy leszakadjon. És akkor... nem nagyon jó rajta jutni. Igen. Meg jó magas is. Hát kb. Így, ekkora magas így. Így. Nekem nagyon látom. Hát igen, mert te csalsz. Hogy nekem nem jó. Hopp. Mi az, nem? Azért, mert csalsz, bro. Mindegy. Különvették a párnak. Még ahogy nézzétek, hogy csinálkozol, akkor ez megcsinálni. Jézusom. Ó, betűt kell beleírni. Fúj. Te vagy a fúj. J betű az a fúj. Nem is azt akarom. Aha. Akkor Kornél? De hogy is. Senki nem érte. Csak is nézni. Szeretnéd nézni, mit tudok csinálni? Jó betű. Ezt amit a papa csinálta nekünk. Mi az, hogy papa csinálta? Papa vette? Amúgy itt is lehet. A szíd is virkálja ez a nyomorú. Hagyjad már! Egy csúnya. Hát, már kettőből folytatom, hogy lejár. És most nem ott van, hanem ide feltoltuk, idáig, mert amúgy odáig akartuk, teljesen csak